Sziasztok! Elérkeztünk az Extra 300 L típusú modern repülő építéséhez 150 cm vagy 1500 mm szárnyfesz távolsággal. Ilyen gépet fogunk most megépíteni, amit itt láttok. Tömege körülbelül 2500 és 3000 g között van. A konfiguráció, a berepüléskor, amit láttatok, az egy 6 cellás 5200 mAh, a videóban fogjátok látni. 90-es akkumulátor, tehát egy elég nehéz, majdnem, illetve 800 g-ot meghaladó akkumulátorral. Valaki, aki most építi közülünk 4 cellával, 4000 mAh-es konfiggal, mindjárt fel fogom sorolni, hogy milyen motorokkal próbálkozunk, hogy a későbbiekben ne legyen küzdelem a motorválasztás. Lerakom addig a gépet. Annyit szeretnék elmondani a modellről. Készült el, mert egy nagyobb méretet szerettünk volna csinálni, vagy szerettem volna. Aki esetleg versenyzésre adná a fejét, az nagyon hasonlít, a repülési tulajdonságban is. Ez egy műrepülő és nem 3D modell. Későbbiekben szeretnék hozzá csinálni majd egy 3D szárnyat is. Az orrburkolat pedig egy 3D nyomtatott orrburkolat, amit fogtok kapni, ami Szomber Gabinak nagyon köszönök, hogy megtervezte, illetve kinyomtatta ilyen minőségben, és jó barátomnak, Böcskei Lászlónak, aki segített a többi orrburkolatnak a befejezésében, hogy karácsonyra megkapják a fiúk a gépüket. Felsorolásban majd le fogom írni, hogy miket tartalmaz a kit. Karbonszálakat is tartalmazza, illetve az alumínium Chestertont is, amivel össze fogjátok tudni építeni. A konfigurációra visszatérve pár mondatot szeretnék elmondani. Nekem nagyon furcsa volt, hogy egy 6 cellás ekkora akkumulátorral fogunk egy habgépet repíteni, vagy reptetni. Nagyon érdekes volt, hogy a tulajdonsága az, mint egy balzagépé, de mégis habgépes. Nem annyira drasztikusan átesős, de minden figurát meg lehet vele repülni, és Andrisék kipróbálták egy brutál motorral, hogy leszakad-e az eleje, de nem szakadt le. A gép kibírta, túlélte, az ő gépük azt hiszem karcolja 3,5 kilót, és ennek ellenére tökéletesen működött. Nyilván, hogy a hobbi modellezők nem 6 cellával fogják megépíteni, hanem 4 cellával, ahhoz minimum 4000-es aksit ajánlok, illetve én rendeltem egy 6 cellás 4000-es akkumulátort, amivel ki fogom próbálni, ahol 200 g-ot fogok nyerni, így 2670 g lesz majd a gépnek a felszálló súlya. A szervokról pár mondat. Hát ez már nem az a kategória, ahova a gagyi szervót kellene használni. Úgyhogy én most mondok 2 szervót, az egyik az elmegy kategória, ezt a videóban is mondani fogom, hogy nekem ez volt itthon, ezt raktam bele, repül vele, annyira nem szuper, mert nem pontos, nem áll vissza a végállásba oda, ahova kéne, tehát folyamatosan vezetni kell a gépet. Illetve van egy nagy testvére, egy másik testvére, amit most ajánlani fogok, ami olcsó. Ő sem az ajánlott kategória, csak a szükség szerint fogalmazzunk így. Ez pedig a Corona, csalnom kell, hogy tudjam mondani, a Corona DS239 MG, ezt a videóban látni fogjátok, mert csináltam hozzá tokot, ami jó tok a PTK, ami ajánlott szervő, PTK 8812 MG, ezt mindjárt megmutatom. Tehát kétféle szervó került beépítésre, ez a Corona CS239 MG, és ebből van a D a digitális, MGD. Ezek ilyen 4-6 kg körül hazudják, hogy annyit húznak, elmegy vele a repülő, nagyon nagy csűrője van, hogyha itt megnézitek, akkor az egy brutál csűrő, nyilván nem fog mozogni akkorát, hogyha műrepülünk vele, 3D-zésből meg nem próbáltuk ki. Ennek volt egy kínai testvére, amivel nem voltunk megelégedve, ezt már használtam, ez elmegy kategória. De ami erősen ajánlott, igaz, hogy drágább szervó, 10 000 forint környékén van, ez az a PTK-nak a 88, nem 15, hanem 12, ami ugyanekkora, csak állítólag ez 15 kg tud, az 12-t. Ezt ugye erős fenntartásokkal kezeljük, nem az a lényeg, hanem az, hogy pontos legyen, ahhoz képest pontos, amennyire kerül, nem szeretnénk ugye egy habgépbe
legalábbis én 20 000 forintos szervót építeni. Ezt belerakhatjátok a oldalkormányba és a magasságiba is, de ennek ellenére a videóban én egy standard szervót építek bele. Ha van nektek otthon elfekvőbe régi standard szervótok, ami high-tech, ami jobb minőségű, high-tech deluxe, hogyha odadod, megmondom azt is. High-tech deluxe HS 322 HD. Tehát ilyen szervót tettem bele az oldalkormányba. Az oldalkormány nagyon érzékeny, arra, hogy kicsit is kotyog, akkor ugye ha 20 centivel arrébb a tolóród van, akkor ott a végén már másfél centis kottyanás is lehet, illetve a magassági kormányra is egy standard szervót tettem, ráadásul egy Hobby King-est, ami ellátja a feladatát, de nem ajánlom ezeket a szervókat, csak amelyik márkás és van középállása. Lehetőleg azt tegyétek bele, mert ez már egy gyors modell, nagy modell, hiába hab, hogyha beleszúrjátok a földbe, akkor ez össze fog törni. Lehet nyilván javítani, de egy szervon nem újjon, meg gépnek az épsége. A motorról 6 cellás confighoz, az enyémet azért nem mondanám, mert már nem gyártják ezt a motort, illetve csak típusszámot mondanék egy 2450-es motor, ami 600 kV-s, tehát a 5-600 kV-ra koncentráljunk, hogyha 6 cellával szeretnénk üzemeltetni, és 2450. Körülbelül 180-200 g-os motor, hogyha a régi típusok szerint nézzük. Ebben ellentétben van a T-motornak egy típusa, az AM480-as, azt be fogom ide vágni mindegyiknek a típusát. Ebből van 600 és 900 kV-s motor is, 4 cellával nyilván nagyobb kV érték, 900 kV érték, körülbelül 3,2 kg tud maximum, tehát mondjuk 2 kg 80 deka az biztos, hogy vonumerőt produkál, 12x6-os légcsavarral. Hogyha nagyobb kávéval próbáljátok meg, ezt lehet kapni nagyobb kávéértékkel, 900-as kávéval, ugye a 4 celláshoz, 4 cellás konfighoz, akkor is ilyen 280 3,2 kg húz, nem tudom az előbb mennyit mondtam, 3,8 kg tud 6 cellával maximum, tehát egy elég jó motor, és a T-motor meg tudja azt csinálni, hogy 145 g-os motorból kihozta ezt a teljesítményt, úgyhogy ebben fogunk próbálkozni. Ha lesz későbbiekben más motorkonfig, amivel repült a gép, akkor azt közé fogjuk tenni, tehát ebből építsétek meg. És nagyon köszönöm, hogy ezt választottátok. Jó építést! Tehát első lépésként a főtartó dobozát, ami így néz ki, fogjuk összeragasztani, hogy legyen ideje száradni. Ezt ugye föl fogjuk húzni a csőre, miközben ragad, így. És miután megszáradt, majd akkor fogjuk levenni és beépíteni a szárnyba. Az első lépésként, ami fontos, és kis kézügyességet igényel, előre letépek 3-4 darab tézaszalagot, és egy U alakot formáló tokot kell készítenünk. Hát így össze kell küzdeni, hogy ugye most alul nyitott, és most rátenni a tézaszalagot, mert csak így fogjuk tudni beragasztózni, hogy mindenhol érje a ragasztó. Így. Utána megfordítjátok, és hogyha ki van terítve, ugye akkor megvan az a 3-3 mm rés közötte. Fogjátok, behúzzátok ragasztóval mindenütt. Beragasztóztuk. Itt a végeit se felejtsétek el. És utána fogjuk összehajtani. Most már sokkal egyszerűbb dolgunk van, mert ugye segít a ragasztó. Nem baj, hogy belül ragasztós, mégpedig azért, mert hogy beledugjuk az alumínium csövet, fölvesz egy kicsit a csőnek az alakját, megköt, ugye ez a kigyantásodó ragasztó, és sokkal könnyebb lesz majd beleilleszteni, illetve könnyebben bele fog csúszni. Tehát nem fogunk vele rosszat tenni, ezt is beragasztózzuk, ráillesztjük, majd a tézaszalaggal összehúzatjuk, így. Ha szükséges, akkor több tézaszalagot is rá lehet tenni, hogy egyenes maradjon,
És most pedig fölhúzzuk, mindegy, hogy melyik oldalról, a csövünkre, ami a Chester, itt a főtartónk lesz, ugye ez lesz a Chester tok, így félre rakhatjuk száradni. Sziasztok! Mielőtt elkezdenétek építeni a gépet, ugye most az építés elején vagyunk, van egy folyamat, egy munkafolyamat, egy ellenőrző, bejelölő folyamatnak hívjuk, amely megtörtént események alapján fog történni. És ezt azért muszáj elvégezni, hogy nehogy elrontsátok az állásszöget, mert ugye már több gép elkészült, és észrevettünk egy olyan dolgot, amivel el lehet rontani. Mint említettem, hogy az üregelés ez nem tud mindig ugyanolyan lenni. Ezért látni fogjátok a videóban, hogy van egy ilyen sablonunk, amit ide majd fel kell helyezni, és szárazon, mielőtt még bármit is beragasztanátok, mindkét oldalra húzzátok fel ezeket a kis sablonokat. Ezek ugye az építést fogják segíteni. A videó többi részében itt lesz egy fadarab még a tetején, amire nincs szükség. Úgy is fogjátok kapni, mint ahogy itt a mostani videóban láthatjátok, és szárazon mindent be kell tenni a helyére. És ez azért fontos, mert ahogy látjátok, hiába van itt a sablonom, ugye be van rakva ide a végére az egyfokos kis stiftem, ami nem azt jelenti, hogy egyfokos lehet csak az állásszög, az majd arra azt a célt is szolgálja, meg azt, hogy itt építésnél minden egyenes legyen, nyilván mindennek bent kell lennie a helyén, és ugye mivel az üregelés máshogy is tud, mélyebbre is tud menni, láthatjátok, hogy ezt így föl le tudom mozgatni, ami által az állásszög is változik. De van nekünk egy tűzfalunk, amit föl tudunk tenni a gép orrára. És ez a három dolog, az oldala, a törzsbordák és a tűzfal pozíciója meghatározza a modellünknek az állásszögét, illetve a pontosságát. Tegyük fel erre az ívre ezt a kicsi ívet. Ugye ez az ív a befogadónak a csatlakoztatásához fog menni, de most ugye csak mérni fogunk, majd arról is ejtek egy pár szót. Tehát ide fölteszitek, és megfogjuk két csipesszel. Berakjátok ide a helyére a tűzfalat, másik oldalról vegyed, légy szíves innen. És láthatjátok, hogy ennek itt föl kell ülnie, mert az határozza meg, hogy biztos, hogy minden jó helyen legyen. Ugye ehhez a részhez fog csatlakozni a felső ív, és az íven, mindegyik pici íven lesz egy kis csillag. A csillag az a nagy felső ívhez fog csatlakozni, így kell majd összeragasztani, tehát ahol nincsen csillag, avval tudtok ellenőrizni, és megmutatom, azzal az időre leveszem, hogy itt stimmel-e. Tehát ugye az a lényeg, hogy az ív ebben együtt fusson, akkor biztos, hogy minden rendben van, de épp ezért ennek okán ezt itt fölrakjuk csipesszel, és ez lesz a meghatározó. Berakjuk a oldalbordát, így, és ugye ez fogja megadni most már a helyes beépítési szöget. Itt, amit láthatjátok, itt majd valószínűleg nektek is fel kell jelölni, le kell csiszolni, de ez pont azt a célt fogja szolgálni, hogy minden pozícióba kerüljön, és ne az legyen, hogy elrontjuk az állásszöget. Itt is egy tollal föl lehet jelölni, itt így, meg a másik oldalon is, hogy hova kell esnie a bordának, amikor ragasztjuk, ebben megkönnyítve a későbbiekben a munkánkat, amikor már kötni fog az epoxi. Ezt szerettem volna csak elmondani, illetve a videóban még majd ilyen másik oldalra el fogom mondani, ugye, hogy lesz egy ilyen alsó platni, azt is ugye méretre kell majd vágni, és ugye meghatározza, hogy mennyire van kiüregelve a modellünk, tehát hogyha úgy adja ki, ami nem fogja most ezek az első generációs gépeknél, mert jól ki van üregelve, jó mélyen, ha úgy adja ki, akkor belülre teszitek, és úgy vágjátok le, de most itt jó, csak az oldalából kell lecsiszolni, hogy végig tudjam teljesen tolni az anyagot, mert ugye nem le fog esni,
és nem fogja fölnyomni attól a pozíciótól, amit az előbb lemértünk, hogy itt láthatjátok a tollal bejelöltet. Ugye akkor lenne probléma, hogy ezt betolnám és fölemelné vagy 3 mm. Tehát a tűzfal, sablon és a belső bordák együttes jó szöge adja az egész gépnek az állásszögét és a munkafolyamatnak a beállításait, építését. Jó építés! Következő lépésnél a leghosszabb alkatrészeket kikészítjük egymással szembe, hogy a gravír az majd látható legyen, tehát ne a hab belseje felé nézzen, ha megnézitek a törzseket, akkor ez így fog kinézni körülbelül. Amit fontos tudni, hogy a hab nem reprodukálható 100-ból 100-szor ugyanúgy, tehát lesznek eltérések, és ezért van ez a megoldás, amit most a videóban fogtok látni, mert az üregelés az nem feltétlenül fog mindig pontosan ugyanúgy sikerülni. Ezért azt találtuk ki, hogy a fa alkatrészek túlméretesnek vannak tervezve, hogyha valahol kilóg, akkor egyszerűen le kell vágni belőle és méretre szabni, így ez nem probléma, tehát ezt csak így tudjuk megoldani a fa és a hab keresztezésénél. Fogjuk ezt az alkatrészt és berakjuk a habnak a belsejébe, ezt a két legnagyobbat. Itt látjátok, hogy itt van a chester, és a habnak van egy furata, ahova a chesternek esnie kell. Oda irányítom a rétegelt lemezt, fogom a főtartót, és a habon keresztül átnyomom, meg a fán keresztül, még nem ragasztok semmit sehova, hanem tulajdonképpen most mérek, hogy mi hova fog esni. Tehát fogom az A alkatrészt, ezt a nagyot, alulról betolom. Ha szerencsénk van, akkor teljesen be tudjuk tolni, ugye fölfekszik, ha nem, akkor lehet, hogy le kell vágni. Ugye itt, amit mondtam nektek, a túlméretes rész, ez nem véletlenül van így, mert lehet, hogy nektek nem így fog kinézni, hanem beljebb fog menni a hab olvadásától függően, de valószínűleg, hogy le kell belőle vágni. Van a tűzfalunk, mint látjátok, itt is a tűzfal, gravír, és ugye itt csatlakozik a törzsbordával, ami direkt nagyolva van kivágva, hogy ha nem stimmel, akkor tudjunk rajta korrigálni. Mikor ezt fölragasztottuk, le fogjuk majd úgy is csiszolni, illetve egy balza darabbal, vagy amilyen fadarabunk van, pótolni fogjuk ezeket a kis réseket, valahol így lesz, valahol úgy lesz, a lényeg, hogy stimmeljen az oldalához. Az mindegy, hogy belül hogy kapaszkodik a fához. De most ugye látjuk, hogy ennyire kiáll, azt tollal feljelöljük, hogy ez ugye határvonalunk, tehát itt mindkét oldalon, majd ki fogjuk venni és levágjuk ezt a kis darabot, ami itt van, ez lesz a kiesőnk így, hogy ugye fölfeküdjön. De viszont a másik fontos dolog, hogy itt, hogyha végighúzzátok a kezeteket és nincs színbe, akkor itt is egész egyszerűen végighúzzuk a tollal, és azt sajnos le kell csiszolni, ez a legmelósabb része a gépünknek. Úgyhogy most kivesszük és megcsiszoljuk. Föl van jelölve, és most én egy elektromos eszközzel levágom. Mint látjátok, megcsiszoltuk, színben van minden, ez nagyon tökéletes, illetve az órát is levágtuk, és most illik rá a tűzfal, itt a szélén legyen színbe, ez nagyon fontos, és majd még fogunk illeszteni, de most ebben egyelőre nem foglalkozunk tovább, ezt félre rakjuk, kihúzzuk a chestert, és ugye most fel kell ragasztanunk a tűzfalra. Kétféle verzió van, vagy gyantáztok, vagy ciánakrillát, viszont akkor gyorsan kell dolgozni. Úgyhogy én most gyantázni fogok, de mielőtt fölgyantáznál, kiszedett, gravír magad felé, és van egy ilyen alkatrészünk,
ez az S nevű alkatrész, ami pedig ezen is van gravír, és ez fontos, hogy a gravír fölülre nézzen. Bocsánat. Igen, fölülre nézzen, így. Most azt látom, hogy itt nem vágta, itt ezt elfelejtettem méretre vágni. Ahol a jelölés van, ott le kell vágni belőle. Jó, és akkor utána így mindkét részhez föl kell ragasztani. Így. De azért van perforálva, ezt ne törjétek ki, mert hogyha úgy építitek meg a gépet, hogy kisebb aksi, és kitöritek, nyilván ez attól függ, hogy a súlypont hol fog kijönni, kitöritek, és akkor be fog férni oda az akkumulátor. Nem feltétlen kell tépőzárazgatni, így is úgy is kell, csak akkor fixebben van. Ez egy opció, ha akarjátok, így marad, ha akarjátok, akkor kitöritek. Itt ugyanúgy fölmérem, amit ki kell vágni. Tehát följelöltem, ezt a darabot, ez lesz a kieső, ezt le kell vágni. Tehát, hogyha ezzel meg vagyunk, méretre vágtuk és ellenőriztük, akkor faragasztóval felragasztjuk ezeket a kis síneket. Ez egy sín lesz, egy holder, amin tudod az akkumulátort majd oda tépőzárazni, meg merevíti az egész modellt is, tehát a törzset, majd látjátok, hogy. Mindkét oldalra így beragasztjuk, faragasztóval. Előkészítettük ugye ezeket a fákat, beraktuk a helyére, ahol körülbelül fog esni, és hogy ezt akarjuk begyantázni, megkeverjük a gyantát. Fontos, hogy egyenlő, az 5 perces gyanta, gyorsan kell dolgozni, és mert csak ez van itthon, és egyenlő mennyiségbe kell elkeverni. A jól összekevert gyantát eloszlatjuk a felületen. Ha begyantáztátok, nem ajánlom senkinek az 5 percest. Ez volt itthon, de soha többet. Elől nagyon jól legyen bekenve. Figyeljetek oda, hogy a chesterhez essen. Ugye van illesztési pontotok, és be kell rakni a chester pont is, ami helyezi. A másikat még nem kentem be, mert nincsen hosszú gyantám, úgyhogy most egyesével kell csinálnom. Ami így néz ki, hogy mindkettőt pozícióra teszem. Meg kell várnom, amíg megköt, és addig össze fogom csipeszelni. Használtam egy kis fát a másik oldalon, hogy ne nyomja össze a habot. Maradt egy csomó gyantánk, sajnos 5 perces, úgyhogy megvárom, amíg megköt, és utána fogom felrakni a másik oldalát. Következő lépésnek, amíg száradnak az alkatrészeink, a tűzfalnak a motortartó részét fogjuk felragasztani, amihez tézeszalagra és faragasztóra lesz szükség. Arra figyeljetek, hogy a gravír mindig felétek nézzen, tehát A-hoz A, B-hez B, C, A-hoz A, B-hez B, C, D. Mivel széthullós a sztori, ezért ne használjátok ilyenkor ragasztót, vagy összerakjátok szárazon és újra ragasztjátok. Én most a videó kedvéért így szárazon fogom mutatni, és ki fogom húzni belülről. Tehát C, ugye ebben benne van az elhúzatás, azért fontos a sorrend. D, de mindig befele áll a gravír. Tehát ha fogom az A-t, itt is befele áll a gravír, ez fontos. Így. És van végül a B. A biztonság kedvéért leellenőrizhetitek, megnézitek, hogy hol van a C, berakom a helyére, és ha fölemeled magadtól, ha nem vagy benne biztos, akkor megnézed, hogy lefelé és jobbra van elhúzatva. Ez fontos, mert így van kialakítva az orrkúp is, illetve a 3D nyomtatott orrkúp, illetve vannak ilyen betétek, hogy attól függően, hogy milyen motort használsz. Ez most egy 200 g-os motor,
és ennek a magasságához kell ez a kis betét. Ha úgy gondoljátok, akkor még tesztek bele, illetve ki. Ezt a legvégén tegyétek be, hogy nehogy porul járjatok és kilógjon, vagy esetleg hosszú legyen, vagy rövid legyen a motornak a tengelye, hogy kilógjon a orrburkolat alól. Most fogom, vagy szétszeditek és lehet ragasztózni. Én belülről beragasztom. Én kihúztam faragasztóval végig, illetve ide is tettem, mert tudom, hogy nekem kelleni fog ez a kiemelkedő rész. Ez is segít összefogni ezt az egészet, mindenhova jusson egy kis faragasztó. Így. Utána beragasztozzuk körbe, és a helyére újra leellenőrizve, hogy a C, illetve az A pozíciók jól legyenek, és akkor ide be lehet ragasztani, oldalt ugyanúgy kihúzni ragasztóval. Aki szeretné, meg is csiszolhatja, de én oldalt fogok neki adni egy kis ragasztót, és az bőven elég, ki erre, ki arra esküszik. Így oldalról kihúzzátok, és ezt is lehet félre rakni, megszáradni. Következő feladat, ezt a két alkatrészt kell összeragasztani, ez a felső íve a modellünknek. Ezt egyszerűen ciánokrillákkal fogom megtenni, és aktivátorral. Megkötött, eljutottunk oda, hogy beragasztjuk a másik darabot is. Ha ti tehetitek és 20 percessel csináljátok, ami erősen ajánlott, akkor a chestert, amikor beraktátok, leméritek mindkét oldalát, hogy pontos legyen, és átlót kell mérni, hogy biztos, hogy egyenesen álljon. Tehát ne legyen elcsúszva. Mert itt azért el lehet csúsztatni, most nekem az egyik az bent van, itt most milliméterekről beszélünk, ugye? Megmutatom, hogy pontosan mire gondolok. Lemérem, hogy beraktam egyenlő távolságra, és mérek egy átlót, lehetőleg mindenhol ugyanúgy mérjétek. 40, itt is 40,2, tehát nem csúszott el. Ugye akkor van probléma, hogyha kotyog az egész, és jobbra-balra el tudjátok mozdítani. Tehát most egyelőre jó, úgyhogy ragaszthatjuk. Biztonság kedvéért fel fogom jelölni a chesteremen, hogy meddig toltam be. Lehúzom, bekenem ragasztóval, és amikor újra meggyőződtem róla ezzel a technikával, csak ezt nem fogom tudni mutatni a videóban ragasztás közben az 5 perces epoxi véget, hogy haladni kell. Ugyanígy mindent méretre beállítotok, lecsipeszilitek, és megvárjátok, amíg megköt. A következő lépésnek pedig az alsó platnit fogjuk ide beragasztani. Így, kétféle ragasztót használok, az oldalához fogok faragasztót tenni. Ugye most már nem tudom kihúzni, mivel benn van a sim. És az aljára pedig epoxi gyantát fogok használni. Nem kell sokat, hogy ne növeljük a súlyt. Rátettük az epoxit, megfordítom, behelyezem ide, hogy ne kelljen utána dzsugdózni, és ide a szélére teszek faragasztót, mert ugye az majd oda fog folyni a megfelelő helyre, a fa széléhez, és akkor abban is találkozik. Természetesen gyantát is lehet használni, így, és már benne is van a helyén. Ha megnézi a kamera, akkor látható, és én a kesztyűvel pedig elhúzom, hogy tuti, hogy érintkezzen a ragasztóval, és itt, ahol lehet,
Oda teszek még faragasztót. Megmutatod? Tehát, hogy így normálisan mindenhol érje a fát a ragasztó. Kezdjük kuka, megvárjuk, amíg megköt, és folytatjuk tovább. Maradék gyantát felhasználom itt a futóműnél. Ugye így fog ez összeállni ez a dolog. Így, és ez a fa akadályozza meg a kifordulást. És akkor ezt összeragasztom, hogy ne menjen kárba. Esetleg, ha ti is így jártok, akkor ez nem baj, ha gyantával van összeragasztva. Így. És akkor kihúzom. Ugye nem szeretjük, hogyha kiszakad a futómű. És akkor ezt a részét meg is oldottuk. Félre rakom száradni. A kabintető hordozó kis pöckét, amit itt a fotó vagy videón láttok, azt ide be kell ragasztani. Így. Ez a következő lépés, és hagyjátok, hogy megkössön faragasztóval. Megragasztottam belülről, kihúztam faragasztóval, félre tesszük száradni. Következő lépésként be fogom tenni a futómű tartó platnit, és ugye azért most rakom be, mert még le tudom tenni a törzsemet normálisan. Ha rajta van az ív vagy a többi alkatrész, akkor ez sokkal bonyolultabb. Két verziója van a futómű tartó berakásának. Az egyik, hogy kivágjátok olyan hosszan a fát, hogy elérje a platnit, valaki erre esküszik, hogy tutira ne törjön ki. Viszont én most ebben nem szeretnék foglalkozni, mert tudom, hogy ez a 3 centis bevágás, meg ez a felület bőven elég ahhoz, hogy ne szakadjon ki a futómű. De a fát úgy fogjátok kapni, hogy vagy habot vágjátok ki, vagy a fát. Én ez esetben lemérem ezt a távolságot a fára, levágom és úgy fogom beleragasztani. Vagy gyantával, vagy ciánakrilláttal. Gyantával fogom beragasztani a futóművet, vagy epoxival, mi annak a neve? Habosodó, Purex-el is csinálhatjátok, de nekem nincs Purexem, és hogyha avval csinálnám, akkor az összes ruhám mehetne kukába, mert az annyira jó. És pillanatragasztóval pedig azért nem csináljuk, mert hogyha szoros a vágás, ahol bemegy, akkor a feszültségtől azonnal megköt a pillanatragasztó, és félúton megáll a mutatvány. Úgyhogy epoxival szépen ragasztjuk. Így. Minden a helyén van. Így. Szupi! Meggyőződünk, hogy tuti, hogy hozzáére. És megvárjuk, amíg megköt. A következő lépésként pedig az aljára ezt az ívet felrakjuk a repülőnek. Így. Hogyha hosszabb, akkor méretre le kell vágni. Nyilván, hogy majd a végén ezt a részt itt, meg ezt a részt, ezt le lehet csiszolni, de most egyelőre felragasztjuk. Közben megcsiszoltam egy kicsit, hogy lássátok, hogy miről van szó. Hát ide felragasztom, itt lesz egy lépcső, de ugye ez ezért nem probléma, mert ide fog kerülni a futómű. Megmutatom. Nekem most ilyen volt itthon, tehát ez ide fog kerülni. Amit most lehet kapni, általában azok vastagabbak, tehát körülbelül egy színbe lesz. Ide vagy ide fogom tenni, hogy ne forduljon ki. Ha valaki szeretné, akkor itt ki lehet vágni, hogy tudja levegőzni a szabályzó, ez már mindenki saját maga dönti el. Most felragasztom ezt a kis ívet.
Felragasztottam az ívet. Látjátok, hogy itt lesz egy kis törés benne. Ez fontos, hogy le legyen onnét vágva. Úgyhogy tűzfallal menjen párhuzamosan. Ezt följelölöm körülbelül. Tehát egy 3 mm-t kell így majd egyenesen elvágnunk. És meg kell, hogy forduljak. Tehát le kell vágnom egyenesen tartva a snitzert, így. Hogy találkozzon a tűzfallal. Ne akarjátok egyszerre elvágni, és akkor simán sikerülni fog. Így. Hozzápróbálom a tűzfalamat. Jó lett. Látjátok, hogy nagyjából stimmel. És akkor itt lesz ide ragasztva a tűzfal is. Érkeztünk a tűzfal felrakásáig. Ezt gyantával és ciánnal vegyesen fogom csinálni, mégpedig azért, mert nem tudom mivel oda szorítani, tehát ha ezt itt felrakom, akkor itt ugye mitől áll meg, és innét majd fog kapni egy-két pötty ciánt, amíg ki nem keményedik a gyanta, és akkor utána vastagon be fogom itt is belül is húzni gyantával, és alul meg cián fog megkapni. Szépen eloszlatjuk a gyantát. Sikerült felragasztani. Itt az orrán, itt a kis résekbe, amik köt a gyanta, érdemes oda betenni egy bármilyen fadarabot, amit méretre tudtok vágni, kis kalapáccsal bekocogtatni. Amint látjátok, sikerült berakni oda a kis fadarabot, és még faragasztóval körbekentem, meg itt is, hogy ne kifeszítse a fát. Mikor teljesen minden megszáradt, ezt a darabot ezt le lehet faragni, illetve hogyha biztosra akartok menni, akkor innét szemből fúrógéppel fúrtok egy lukat, és akár be lehet engedni egy karbon darabot is, hogy a csavarodásra beszakadjon le, hogyha nagy motort tesztek fel, de garantáltan nem fog így se. Vegyétek elő ezeket az alkatrészeket. Ez a profil rajta lesz a hub törzsön, be van itt perforálva, ezt le fogjuk törni a legvégén, csak ezt ragasztjuk fel, de ez azért kell, hogy a megfelelő pozícióba legyen felragasztva a törzsre. Ugye a törzsnek az alja adott az egyenes, van egy ilyen kieső négyzet, azt fölhúzzátok a chesterre, ami ott van. Érdemes, mielőtt bármit is csinálnál, kétszer végighúzni a snitzert, hogy könnyen le tud törni, mikor már fent van a helyén. Tehát fogjátok a snitzert, és így végigmentek a perforáción, mindkét oldalon. Csinálhattok egy ellenőrzést, hogy kívül legyen a gravír, így, és másik oldalon szintén. Mutatom mindkét oldalt, tehát így fog kinézni. Berakjuk. És ugye figyelünk arra, hogy ez a négyzet ott maradjon, mert az segít nekünk dolgozni. Le lehet súlyozni valamivel a törzset. Leveszem. Beragasztom csak a szárnyat. Beragasztom csak a profilt. Ezt természetesen ugyanúgy lehet csinálni az epoxi gyantával, de én, mivel ez nincs tartó szerepe ennek, ezért maradok a ciánnál. Ugye azért van rajta ennyi furat, mert lehet majd rajta állásszöget állítani. Először nem aktivátorozunk, hogy minden helyén legyen, és most elhúzom.
visszanyomom a helyére. És a másik oldalon ugyanezt megcsináljuk. A négyzetre nem lesz szükségünk, azt majd ki lehet venni. Most a másik oldalát ragasztjuk meg. Már a másik oldal. A súly ez fontos, mert akkor könnyebben tudtok dolgozni. Na. És akkor segít az aktivátor. Ha kész vagyunk, akkor ki is lehet szedni a chestert. Kihúztam a chestert, ugye nem fog kelleni a kis négyzet. És fogom, és letöröm, amire nincsen szükség. Ez a profil egy kicsit furcsa alakú, mert itt bele van már kalkulálva a kontúrjába az 1 és a 0 fok. Tehát ne keressétek benne azt, hogy miért nem hasonlít annyira a szányra. Ha nehezen jön le, akkor ugyanúgy be lehet perforálni még jobban. Itt egyelőre ennyi. Következő lépésként a BA jelű balzalapocskákat megcsiszoljuk, koromtalanítjuk, hogy ne legyen koszos a repülőnk. És vannak ezek a kis rések, semmi más szerepe nincsen, mint hogy kitöltse. Ide kell belerakni őket. Mindkét oldalra mindkét vájatba beraktuk a kis fadarabot. Arra vigyázzatok, hogy ne nyúljon túl a chesternek a helyénél. Másik oldalra szintén ugyanígy beragasztjuk. Sikerült méretre vágnunk, levágtunk, ugye illik hozzá. Utána van egy ilyen alkatrészünk, amit ide föl kell ragasztani. Tettem, ezt fölragasztjuk a habra, így. Ciánnal felraktam. Ez így fog illeszkedni, csak ide még kell egy kis nyelvecske, ami ide megy, aminek a neve. Tehát az N nevű alkatrészt, ezt ide be fogjuk ragasztani, egy kis nyelvecske, ami be fog menni ide, és akkor úgy fogja helyén tartani. Csipesszel kiszedünk egy kis habot, hogy mélyebbre tudjon menni. Belenyomom a ciánt belőle, beragasztom, picit lefele álljon, egy köt, gyorsan ide rakom, hogy meg legyen a pozíciója, így, és még kap egy kis ragasztót. És már is kész vagyunk ezzel a részével. És ugye mondom, hogy következő feladat, felraktuk ugye az elejét, van egy kabin részünk, ami közben megkötött. Én most balzára cseréltem egyéb okok miatt, már rosszra ragasztottam fel, de ugyanígy fog kinézni, hogy ilyetek, csak nem balza lesz itt, hanem fa. Van egy kabin nevű gravírunk, és egy ilyen alkatrészünk, amiben belecsúszik a kabinnak ez a kis pöcke. Ezt az alkatrészt körülbelül ide fogjuk tenni, ahol jelölve van. Ez azért körülbelül, mint mondtam, mert nem feltétlen ide, lehet egy kicsit arrébb, előrébb, minden túlméretes. Ha ezt ráhúzom, akkor tudjam így beilleszteni, és egy vonalban legyen a törzsel. Utána van a hátsó ívfogadó, ez direkt egy picit nagyobbra van hagyva, hogyha nem úgy adná ki, majd a legvégén levágjátok. Ezt is úgy kell illeszteni, hogy passzoljon, fusson a törzsvonalával. Ha ez megvan, akkor tudjuk, ha ezt így most így megoldottuk, minden a helyén van, így, tehát ez az zárt állapota a kabinnak, akkor tudjuk, hogy oda fog kerülni ez a kis kabin rögzítő, azt följelölöm, mert azt be kell ragasztani. Azt fogja adni mindennek a pozícióját. Majd, hogyha ide közelít a kamera, látjátok ezt a habos részt, a hab meg a fa ameddig tart, azt szintén fel kell jelölni. Ugye fontos, hogy minden helyén legyen.
illetve a másik oldalon. És ott be fogjuk vágni 3 mm-t, mert ez a leeső darab erre a fára fog menni. Azért, mert a kabinba ezt majd bele kell ragasztani, és itt át lesz vágva, itt snitzerrel le fogjuk vágni a leeső részt. De most nézzük, hogy érthető legyen. Tehát bejelöltem a kabinnak pozícióját, megcsiszolom annyira, hogy eltűnjön a korom, hogy tudjam pozícionálni. Ez pont, különben van ott egy gravír, nekem tök szerencsém, mert pont oda esett. A ciánnal csak annyira dolgozom, és fontos, hogy színbe legyetek, hogy majd oldalról fog kapni faragasztót. Így. Rátesszük a biztonság kedvéért a tartót, hogy bemegy a helyére. Nagyon jó. Oké. Kap egy kis cián. És hogyha megkötött, akkor rendesen ki kell húzni faragasztóval. Következő lépés. Ezt visszarakjuk. Így. Fölragasztjuk ezt a fadarabot a helyére, és ez fogja megadni most a pozícióját. Fölragasztottuk ugye ezt az alkatrészt is, én a ciánnal ragasztottam, bőven elég, hogy megfogja, és akkor most, ahol bejelöltük, itt, levágok, vagy kivágok belőle 3 mm-t, amekkora a fa. Simán snitzerrel. Várjál. Nem tudom, hogy látszik jól a videón. Mindegy. Így kényelmes, így fogom kivágni. Most itt, ahol találkozik a habba, ott nyugodtan le lehet vágni, be lehet vágni a kis darabot mindkét oldalon. És most jön a lényeg, gyerekek, hogyha itt minden stimmel, akkor ezt így rá kell ragasztani. Kiveszem, fogom szintén a ciánt, így. Itt most legyetek bátorak, és rá kell ragasztani. Így. Amint látjátok, most ez egy fix dolog, tehát ez így nézne ki, csak hogy nekünk itt le kell vágni, mert föl fogjuk ragasztani ezt az ívet, hogy ez pont ide fog passzolni. Így. Itt majd le kell belőle vágni annyit, gyere ide, mutasd meg. Itt van 3 mm, ugye ide rárakunk, de ott majd levágjuk a fát. És rárakjuk a kabintetőt. De láthatjátok, hogy ezt a darabot majd ugye össze fogjuk így ragasztani, és itt körülbelül 2,5 centire levágjuk. Vagy ahol engedi, ahol végződik a fa, azt ott le kell vágni. Feljelölitek, így, mindkét oldalon. Snitzerrel elvágjuk mondjuk egy karbonszálat, ami mellett meg tudom húzni legalább valamit, például egy karbonszálat, ami mellett tollal meg tudom jelölni, hogy hol kell nekem elvágni. Hoppá.
tudom mennyire látszik a videón. És fogom, és el fogom vágni így. Ne akarjuk egyszerre átvágni, és akkor biztos, hogy sikerülni fog. Így. És így fog kinézni majd a kabin levétele. Ennek lesz még egy kis pöcke, ami fixálni fogja, így le tudjuk zárni. Nem tud előre csúszni a kabin meg majd így fogjuk tudni levenni. Most már szinte csak ragasztanom kell. Így, visszarakom a helyére. És fölrakom ezt a hívet. Úgyhogy ezt azért elmérem. Levágom. Így. Megvan a kis ív, akkor ráragasztjuk ezt a helyére. Én ciánakvilláttal fogom ezt is felragasztani. Felragasztottuk az ívet. Most jön a kabinrögzítésnek még egy kulcsfontosságú. Vannak az R alkatrészek, van egy hosszabb, meg egy kifúrt, és ide az R alkatrészről fel van gravírozva, ide kell ragasztani, de úgy, hogy 1 centit elhagyunk a szélétől, mert különben beleütközne a kabinba. Tehát rámérsz 1 centit. Most mikor merül le? Tehát rámérek körülbelül 1 centit mindkét oldalon, de ha 1,5 centi, az sem baj. Csak tudjuk, hogy milyen távolságra, mert az R jelű alkatrészt azt ugyanúgy 1 centire kell majd tennünk, mert ugye itt fog átmenni majd a fixáló csavar. Tehát fogom, és ezt beragasztom egyszerűen ide, így. Beragasztjuk az R alkatrészt, és ezt ugyanígy megcsináljuk a másik oldalon, ugyanígy 1 centire. Mindkét oldalon megvan a kis beakasztónk, akkor ugye ez így fog kinézni, hogy ide megy, így, itt lesz majd a pozíciója, és ezt a szélétől 1 centire be kell faragnunk, ez a következő feladat. Amit látjátok, amit rámértem, itt a szélétől 1 centire kezdődik, hogy ugyanoda essen, ahol van a belső luk. Így. Tehát az R jelű alkatrészt körbe rajzoltam, és mindig a vonalon belül vágjatok, és akkor szép lesz, mert a hab úgyis enged annyit. Körbe vágjátok, utána pedig levesszük, nem tudom, gyere a másik oldalra, és utána pedig innét bevágok körülbelül 3 mm-t, így, és ide fogom beragasztani ezt a fadarabot mindkét oldalra, így, és ezen keresztül fogja majd a kabint fogni. A következő lépésnek, ugye, amint látjátok, ez oda csatlakozik, így akarjuk majd a kabintetőt rögzíteni, hogy ezt a kis furatot, vagy a hüvelyt be fogjuk tenni ide. Legalább átfúrom, ellen tartok, mert ugye kitolom a hab, csak átjelölöm, nehogy a kezembe belefúrjam. Amit látjátok, itt van a helye. Előbb előfúrok akkor a 4-essel a megjelölt pozíciónál, és utána 6-os fúró szárral, vagy dörzsárral, vagy bármivel
kifúrom. Ha ezzel meg vagyok, akkor be fogom tudni építeni ezt a kis hüvelyt. Így. Szorul benne. És a másik oldalon kis ciánnal megragasztom, de figyeljetek, hogy ne menjen bele semmiképpen a menetbe. Így. És már is megvan a kabin rögzítésünk. Majd méretre vágjuk. Ó, pont jó lesz a csavar is. Okay. Ezt lehet fémcsavarral is rögzíteni. Fogtok kapni hozzá ilyen kis betekerült, amivel könnyedén be tudjátok tekerni. Ami fontos, hogy ezeknek a csavaroknak a hegyét meg kell egy picit vágni, mivel pont akkora a csavar, így csak egy pár millit. Különben nem fog belekapni a menetbe. Így berakjuk, és akkor ebben lehet rögzíteni, de lehet rögzíteni akár fémcsavarral is. És így meg is vagyunk, szintén ugyanígy a másik oldalról, és akkor nem fog tudni kiesni az akkumulátor. És a legvégső feladat, ezt ugyanígy megcsináljátok majd a másik oldalon. Vissza kell raknunk a platnit. Miután méretre vágtátok a kabintetőt, én az illesztésig fogom tolni. Így. És egy filztollal föl kell jelölni, ezt kell majd felraknunk húporra. Egy filztollal feljelölöm, hogy meddig menjen a kabin. Így. Itt kell még egy kéz majd segítségnek. Hogy le tudjuk vágni. Ugye mindkét oldalon bejelöltem, hogy meddig fog futni. Leveszem. Tehát levágtam méretre a kabint, ha látjátok, minden fut. És most jön az a rész, amihez szereznetek kell egy húport, vagy egy FBS átlátszó ragasztót, én húporral fogom csinálni. Meg feljelölöm, ugye itt tudom, hogy hova fog menni, a szélétől kell az húporot fog hozzáérni, itt végig hozzá fog érni, itt pedig megjelölöm, ja bocsánat, itt nehogy behúporozzátok, tehát csak itt, meg az elejét, itt nem szabad behúporozni. Fogom. Szépen végigkenem a ragasztóval. Így. Itt is a szélén. Így. És mi nagyon fontos, hogy ez egy kontaktragasztó, tehát ez most egy nehéz feladat. Határozottan föl kell tennetek oda, itt az egyik szélénél, így. Illetve a másik oldalon is rá kell nyomni. És ha hiszitek, ha nem, most ezt le kell venni. Így. Ezért kontaktragasztó. Várni kell vele, amíg megszárad. 5-10 percet, 5-5 inkább, és visszarakjuk ugyanoda a helyére. Ahol a ragasztó kilátszik, ott nyilván a kabint majd le fogjuk festeni, a szélét. Gyere hát a másik oldalra, talán amit jobban fog látszani. És
most ugye már a végső dolog jön. Ne rontsuk el. Ugye illesztettük. Így. Elhúzom. Ezt le tudjátok majd szedni. Így. De tulajdonképpen ez lenne a lényege, hogy fogja a csavar, nem tud lejönni, és most gyere eltervezünk újra. És kész vagyunk. A következő lépésként szervokeretet szeretném nektek megmutatni. Készítettem a szárnyba való szervótokot, illetve szervókeretet. Az az oka, hogy ilyen szervót használtam fel, ez volt itthon. Megfelelő bármilyen 21-26 g körüli szervó, amit találtok, vagy standard szervó. Az egyik gépet a videóban majd látni fogjátok, az LPP gépet a szárnyba egy Corona C239 MG fényfogas kerekes szervót fogok tenni. Tehát ami fontos, hogy van jobbos-balos szervó keret, szervó tálca. Ugye vastag anyaggal, ami 3 mm-es, avval fogjuk kezdeni, és ha megnézitek, itt a gravír kijön a széléig, és itt is kijön a széléig, tehát egymással szembefordítottam, tehát így fogjuk építeni. Erre az alkatrészre felteszünk egy 3 mm-es rétegelt lemezt, és arra pedig föltesszünk egy olyan vékony rétegelt lemez, ami egyben van, és nincs így kivágva. Tehát ez kerül az aljára, így. Így fogjuk összeragasztani. Aztán ennek a párja, ugye, ami így fog rá kerülni, de itt már elrontani nem lehet, fölrakjuk gravír szerint a kemény rétegelt lemezt, a 3 mm-est, és a két picit. Itt azért vannak kivágva, hogy a csavaroknak a fejei majd elférjenek. Ezt a csavart fogom adni a kithez, amihez való. Egy pici kis, tehát 8 mm-es csavar fogja lefogni a szervókat. Ezt fogom adni hozzá. Viszont a szervó fedélhez pedig általában mindenkinek van egy ilyen hosszabb csavarja, ami átéri. Látjátok, ez mindjárt mondom. Ez egy hosszabb csavar, a szervókhoz szokták adni, soha semmire nem tudjuk felhasználni, ez fogja a fedelet tartani. Ez pedig egy 11-12-es csavar, olyan hosszú, ami átéri. Akkor kezdjünk hozzá.
Egyszerűen cián akriláttal, itt nem fog kelleni aktivátor. Ráillesztem a gravírra, bekentem cián akriláttal, így megnyomkodom, várok vele, amíg a következő réteg megy, épp ezért megyek tovább többivel. Ne folyjon ki lehetőleg, mert akkor hozzáragad minden, és ne nyomjátok össze a fát, pontosan a gravírra illesszétek. Így. Következő réteg ugye a fedélnél az egész rétegátlemez, így jönnek ki a távolságok, azért van erre szükség. Természetesen ezt lehetne 3D nyomtatni is, de egyelőre az még nincsen. Ez elérhető. Számomra is. Egyelőre. Rátettem. Ide szintén így, és amint láthatjátok, most úgy kell belerakni a szervót is, hogy annak megfelelően most errefelé kell, hogy álljon. Tehát passzántosan belemegy, fogom ezeket a csavarokat, és becsavarozom a helyére. Időközben lemerült az elektromos becsavaró természetesen, tehát mind a 3 furatba betesszük a csavart. Becsavaroztuk, tulajdonképpen a tartó kész, ezt kell majd beragasztani a szánkba, természetesen mutatni fogom. A tetejét meg nem, a teteje rámegy, próbáljuk rá, illetve itt meg van egy feladatunk, mint látjátok, itt minden tökéletesen stimmel. A nagyobb szervó, mivel csavarok, nekem ezek vannak itthon, ezért fogok egy hozzávaló fúróhegyet, ezért nem fúrtam nagyobbra, mert kinek milyen csavarja van otthon, olyan vastagságúra föl kell fúrni. És ezek a csavarok fogják rögzíteni a szervó fedelet, illetve ez is hozzászorítja, ez az életben nem fog tudni lejönni. Negyedik csavart is becsavarjuk, és elkészült a szervó keretünk, ugye van 2. Bocsánat, így egymással szembe. Ezeket fogjuk a szánkba építeni, és hogyha ezek megvannak és előkészítettük, jöhet a szervó, vagy a szárnykészítés. Most pedig a szárny építését fogom megmutatni, így fog kinézni egy szárnyunk. Ezek a kis összehúzó kampók, amik majd be lesznek ragasztva. Tehát így, ezt fogjuk most megépíteni. Amire szükségünk lesz, a 2 szárnydarab, a tőborda profil, van egy ilyen kis kieső, ebben csak mérni fogunk, és ugye van a Chester tokunk, avval kezdjük, hogy megcsiszoljuk. Ez a 2 alkatrész le fog törni erről a tőbordáról. Én nem használtam fel, ha ti szeretnétek, fel lehet használni, ami ide fog kerülni ugye a szárnytőbe, ha akarjátok, semmi jelentősége nincsen, én ezt kihagyom, ki szeretné felrakja. Ez pedig a szervó kormány emelő platni, ez pedig ide fog kerülni majd, mutatom. Tehát ez ide fog kerülni az E alkatrész, amivel fölcsavarozzuk. Elég erős az anyag, úgyhogy én nem hiszem, hogy kéne bele még karbon pluszból, hogyha középen húzza, de hát ízlések és pofonok. Tehát avval kezdjük, hogy ezt megcsiszoljuk, mégpedig azért, hogy rá tudjuk húzni,
mert ugye annyira passzántos, hogy nem tudnám ráhúzni. Plusz, hogy ragadjon rendesen a ragasztó. Miután megcsiszoltuk, rá tudjuk húzni, ez bőven elég, hogy ennyire mozogjon benne. Félrerakjuk a szárny véget, és a szárnytővel fogunk foglalkozni. Mi pedig abból fog állni, hogy berakjuk ezt a tokot, illetve húzzuk rá a szárnyat, ugye tőbordát a... Na, pont a másik fele nagyon megcsiszolt, mindegy, hogy van benne, elvileg. És most, ha ide jön a kamera, akkor fontos, hogy itt ugye a másik oldalon színbe legyünk, ráteszünk egy kis fadarabot, a plusz 3 mm, és körbejelöljük, és ott fogjuk elvágni. Meg fogom majd mindjárt mutatni szemléltetve, hogy miért fontos ez. Tehát körbe följelöltem a 3 mm-t, és ugye itt a másik oldalon színbe vagyunk. Ugye ez azért lesz szükség, mert ahogy csatlakozik itt a szárnytőhöz, ide be fog csúszni, és az is pozícionálja valamilyen szinten, de fog tudni mozogni annyit, hogy a 0 és az 1 fok között változtatható legyen. Most pedig folytatjuk avval, hogy levágjuk a bejelölésnél. Megfordítom a szárnynak az első részét, a tőelemet, beletolom, és meggyőződök arról, hogy biztos, hogy jól van-e benne a fa, jól vágtam le, teszek egy X-et, mert a gyantázásnál így könnyebben fogjuk tudni, hogy az X fele van fönt. És ugye újra megnézem, hogy rá tudom-e tenni, ne akkor legyen érjen meglepetés, ugye lehet, hogy sorjás ilyenkor, így tökéletes, és megmutatom, hogy miért fontos ez. Ide fog rákerülni ugye a szárny, ezt most áttolom addig, és oda be fog menni, és ugye megadja a pozíciót, de lehet majd mozgatni. Annyi, hogy amikor begyantáztuk, itt is próbáljatok meg inkább 20 perces gyantát használni, úgy, hogy nehogy kifoljon, mert akkor nem fog tudni lejönni. Én úgy rakom föl mindig, hogy ide fölrakom a helyére, így, és akkor pozícionálom, majd mindjárt megmutatom, hogy hogyan egy téz a szalaggal, tehát ragasszuk akkor be, keverjük ki a gyantánkat. Kikevertem a gyantát, itt fog le. Begyantázom, és itt, ahogy bedugjátok a szárnyba, oda lehet többet tenni a vastagságba a gyantának, mert végig fogja tolni, és ki fogja tolni a maradékot. És az annyira nem jó. Tehát begyantáztam. Most ugye betoljuk a helyére. Most már nem szárazom. Picit így mozgatom, hogy minél kevesebb gyantát toljon ki magából. Ami azért fontos, mert utána még azt is el kéne oszlatni. Így. Meg vagyunk. Bekentük a profilt is, meggyőződtök, hogy itt nem ült ki sehova a gyanta, ez nagyon fontos. Utána fogjuk, és föltesszük a szárnyra. Föltoljuk a chesterre, arra figyeljetek, hogy inkább rövidebben legyen most itt a chester, tehát nem ér el a végéig, mert ha véletlenül befolyattátok ide a ragasztót, akkor megint dráma lesz. Tehát most ugye tudjuk, hogy száraz. Föltoljuk, betoljuk a helyére. Itt meggyőződtök róla, hogy színben legyen. Ugye? Minden tuti. És akkor amit mondtam nektek az előbb. Hosszú téz a szalaggal oda fogom húzatni azért, mindjárt, aztán majd meghúzzuk, így, mindkét oldalról,
Csak arra figyeljetek, hogy itt legyen egy fadarab, különben megsérülhet a szárny vagy ronda, ez csak esztétika. Ide rakom, és ahhoz, hogy jól ide húzza a tőbordához, minden a helyén legyen, jól meghúzom, egyszerű innét, így, utána pedig alulról. Mindegy, tegyük fel tehát megvan spár. Közben, amíg köt a szárnynak ezen a része, összeragasztjuk a magassági viszintes vezércsíkot. Én ezt ciánakrilláttal ragasztom, és fejjel lefele dolgozunk. Tehát fejjel lefelé dolgozunk. Ha kifolyt a ragasztó, akkor az dráma. Úgyhogy majd, mivel be van aktivátorozva, majd föl fogom emelni. Ne ragadjon hozzá. Összeragasztottuk a vezércsíkot. Addig nem nyúlok itt a széléhez, mindjárt látni fogjátok, hogy miért. Amíg be nem raktam ezt a fadarabot, az ide fog kerülni. Annak a közepén lesz gravír, most nincs gravír még, vagy nem látszik, nem tudom, hogy mi történt. Lemérem ezt az alkatrészt. Kiközepelem, 77. Csak nem azt mutatja. Közepét az alkatrésznek, és ugye beállítottam oda középre, ide szintén feljelöljük. Ide fog kerülni, és ezt be kell süllyeszteni. Ami fontos, hogy ugye ez mozogni fog. Ahogy itt látjátok ezt a szöget, az egy kieső rész lesz. Tehát azt ki kell vágni. Így. Fogjuk a snitzert. Ezt kivágjuk. Jól dolgoztunk, akkor ilyen simán eljön. És itt a végét, hogy ne legyen sorjáns is, meg lehet vágni. Tehát megvan a viszintes vezércsík, most pedig belerakjuk a karbonszálakat, és hogy besüllyesztjük, mielőtt a karbont beraknánk, az előbb ez kimaradt, 3 mm-re körülbelül bevágjuk, és ügyesen próbálunk kivenni belőle annyit, hogy fölüljön rá a fa. Légy szíves, csak új vagy éles snitzerrel, különben ez a folyamat egy kínszenvedés lesz, ami 30 másodpercig tartana. Akkor színbe vagyunk, ez AI alkatrész. Ezt beragasztjuk. Bekentem ragasztóval. Így. Oké. És most jön a karbon behelyezése, 3x1-es lap, egy darab, vagy 5x1-es. 5x1-es lapot ide alulra be fogunk tenni, és a maradékot, azt pedig felülre. Nem baj, ha nem megy végig, mert ott már nem lesz akkor a terhelés. Lemérünk. Mindjárt mondom. Tehát 5 centit felmértem a két szélén, és akkor húztam egy vonalat, amit majd a másik oldalon is alkalmazni fogok.
megvágjuk snitzerrel. Olyan mélyen vágjuk, amilyen a karbonunk. Ne vágjuk át. Fogjuk a karbont, és először belepróbáljuk. Picit ferdén tartva, óvatosan, hogy ne szakítsuk el az anyagot. Kétszer-háromszor végighúzzuk, ilyenkor összeroppannak a hab kis rostok, ezek a kis golyócskák, és utána könnyebb lesz belenyomni. Én mindig az aktivátornak a végével nyomom bele, így. Följelölöm, majd elvágom. Most bele van rakva, de még nincs beragasztva, lehetőség szerint hagyjátok így a karbont egy kicsit, mert helyet csinál a ragasztás előtti állapothoz, ezt majd meg fogom mutatni. Ez így a pár év alatt realizálódott, hogy így tök jól működik. Tehát most félre rakom, és hadd legyen benne a karbon, még nem ragasztom be. És a másik oldalát semmiféleképpen nem vágom át, mégpedig azért, mert hogyha túlvágjátok, akkor ketté fog vágódni az egész szárny, és akkor azután siralmas a kijavítása. Tehát most félre rakjuk. Trippek, trüppök, trakrikák. A következő lépés, hogy összeragasztjuk a szárnyat. Ezt lehet ciánakrilláttal vagy epoxival összeragasztani. Én egy türelmetlen ember vagyok, úgyhogy ciánnal fogom ragasztani. Egy kézzel nehéz lesz, mert hogy folyik a ragasztó, és ugye itt is illeszteni kell. Úgyhogy egy, nem tudom, talán ha leragasztom, csak ugye ha kifolyik alul a ragasztó, akkor az megint dráma. Így. És akkor így tudom illeszteni. Jó. Bekenem ragasztóval. Jó. Ciánakrilláttal a ellenkező oldalt. Elülillesztek, de ugye előtte meggyőződtem róla, hogy stimmel. Hát illesztettem mindenhol, és minden előbb fölveszem, hogyha alulra kifolyt a ragasztó, akkor ne ragadjon oda, és ne tépjen ki belőle semmiféle darabot. Ahol úgy látom, hogy még kívánja a ragasztót, oda fogok tenni. Ugye használtatok ciánt, tudjátok, hogy ez egy picit habosodik is. Ez kristályosodik inkább. Következő lépésként a 3x1-es karbon hasábot fogok ide berakni. Be lehet rakni 4-es csövet, akár, amit még elbír, vastagabbat nem, mert kiáll. Andris például 6x1-es vagy 5x1-es lappal csinálta, avval is lehet, csak akkor ugye ezt el kell takarni, ezt a részt, ahol bement a cekász. Ez a 3x1-es lap ezt pontosan eltakarja. A 3x1-es, 3x3-as hasába, 4x4-es a tökéletes. Amúgy megmutatom miért. Itt van egy kis rés. Ugye az a jó, hogyha hozzáér a fához. Na mindegy. Most azt csináljuk, hogy az előző szárny, amit most csináltam, annak a kifutóját, hogy szép legyen, följelölöm. De amúgy nagyon egyszerű, mert ugye ti most az első szárnyat csináljátok. Így, ahogy fut a vágás. Följelölitek először tollal. Így. És utána mellé följelölitek a 3 vagy 4 mm-t attól függően, hogy milyen vastag. Fontos, hogy majd belülről vágjátok a karbont, vagy karbont, a habot a jelölésen belül. Bevágom a... Ez egy olyan mozzanat, amit sokan félnek, hogy fogja úristen kivágni a helyét. Az fontos, hogy éles snitzer legyen. Utána fogom egy slitzelt csavarhúzóval, egyszerűen eltördelem a habokat az oldalától türelmesen, de az egész folyamat nem fog tartani 5 percnél tovább. Ha azzal meg vagyok, fogom a
csipeszt. Nem tudom, így jobban látszik-e. Fogom a csipeszt, és kiszedem ezeket a habdarabokat. De csak akkor, miután összetördeltem a csavarhúzóval. Különben kiszakítja az oldalát. Ha meg vagyunk, akkor belepróbáljuk a karbont, hogy stimmel-e mindenhol, nem lóg-e ki, és levágjuk a méretet, és utána epoxival vagy cianakriláttal beragasztjuk. Most pedig, mielőtt beragasztanánk, átjelölöm a másik oldalra, hogy ugye a Chesternek a szélénél fog futni a következő karbonlapunk, az 3x1-es lesz, én azt fogom használni. Így. Ugyanígy snitzel rá a feljelölt részre. A kijelölt részen húzunk egy nem nagy 3 mm-es 3 mm mély vágatot. És oda belenyomjuk a 3x1-es karbonlapot, szintén úgy, hogy előtte végighúzom, mint például itt van egy kis akadály, belerakom, és ugyanúgy járok el, mint a viszintes vezérsíknál, hogy ezt most bele fogom tenni, és fogok vele várni, hogy úgymond helyet csináljon magának, hogy egy picit lágyul vagy összeroppan a hab, és sokkal könnyebb lesz beragasztani. Mert ilyenkor még benyomni is nehéz. Így. Levágjuk méretre, levágtam méretre, és félre rakom, ugye még nincs beragasztva, és visszatérek a viszintes vezérsíkhoz, és oda beragasztom addig a karbon. Tehát itt vagyunk a viszintesnél, kiveszem, és ha jön a kamera közel, nem tudom mennyire látjátok, hogy oda világítok, várjál, így, akkor látjátok, hogy ott megmaradt a helye, tehát tök könnyen belemegy így, itt van egy ilyen rés. Oda fogom a karbont, a ciánakrillátot, benyomom az hegyét, így, győződjetek meg, hogy jön egyáltalán belőle. Tehát benyomom a hegyét, és nyomok bele ragasztót végig. Tehát nem kell gyorsan húzni, hogy folyjon bele. Benyomom az elején, és a segédeszközünkkel végig belenyomjuk a karbont. Itt a közepén mélyebbre fog menni, ugyanis ugye van egy szöge a kilépőnek meg a belépőnek, és már fújhatjuk is aktivátorral, én most kimegyek, viszont közel tartva rendesen nyomjátok meg, hogy belemenjen az aktivátor a rostok közé. Most, hogyha megnézzük, akkor ugye tök jó már benn van, és ugye ellentétes oldalra is kell egy karbon. A maradék 5x1-es karbonlapot fogom ide belerakni, és azért rakok bele csak egy ekkorát, mert ugye itt már nincsen akkora terhelés, és nem kell felhasználnunk még egy karbont. De kimérem, hogy hol van a másik, és ugye azzal szemben dolgozok. Hoppá. Így. Kiszámolom, hogy hány centinél van középen. Tehát följelöltem a következő karbonunknak a helyét, illetve már be is vágtam. Ugyanúgy járok el, hogy végighúzom. És fontos, hogyha 5x1-es karbonnal terveztek, akkor ne akard végigvágni, mert valószínűleg már útba lesz, ugye ragasztó, hogy átfolyt, útba lesz a másik karbon is. Vagy akkor, hogyha végig akarjátok, akkor 3x1-essel kell dolgozni, de ez így bőven elég lesz. Tehát ide fogom ugyanavval a technikával berakni a karbont, félre rakom, és folytatom a szárny karbonjának a beragasztásával, hogy ez itt utat törjön magának,
Előveszem a szárnyat, és már ragasztom is be a karbont, először ide alulra, fejjel lefelé dolgozunk, ugye. Fontos, hogy a széléhez menjen ragasztó, mert nem az alján kell csak fognia, hanem a szélén is kell fognia. Húzom végig rajta, kétszer a széleiken, egyszer meg az alján. Ha az megvan, akkor fogom a karbont, és benyomkodom a helyére. Itt a tőben nekem mélyebbre megy, mert ugye nem akkorát használok. Színben vagyunk. Befújtam a ragasztóval, még nem fordítom meg, mert félek attól, hogy ugye kifolyik a ragasztó, hozzáragad. Félre rakom. Újra jöhet a viszintes, és kiimádkozom belőle a belerakott karbont. Valahogy. Ebbe is szintén belenyomjuk a ragasztót. Határozott mozdulatokkal csináljátok ezt, útközben ne kössön meg a ragasztó, mert az dráma. Így megkötött a vezérsík, betonkemény lett, tehát megmutatom, a kamera ha mutatja. Ez egy csavarhúzó, tehát meg se nyikkan neki. Ez kb. 3 kg. Most a tetejére fogjuk beragasztani a 3x1-es karbonlapunkat. Ugyanazzal a akcióval. Beragasztottuk mindenhova a karbon, picit félre rakom száradni. Ha valaki szkeptikus, hogy bírja, erre is ráteszünk egy kis súlyt. Ez egy tekert szekász, ez szerintem van vagy 5 kg. Kirakjuk ide a szárny végre, és megnézzük, hogy jó lett-e, de működik. Nem bírom tartani. Úgyhogy tudjuk, hogy a csavarodás a lényeg, de higgyétek el, hogy jó lett. Most berakjuk a szervó dobozt, illetve ezt a kis tartót. A szervó beragasztásához nagyon egyszerű a pozíció, mert a vágás után közvetlen fogjuk beépíteni. Úgy, hogy ha megnézitek, itt kell kifutni a karbonnak. Én ide széléhez teszek egy jelölést, és ide, hogy párhuzamosan fusson körülbelül, ide is teszek egy jelölést, maga a kábel, és ahogy kiadja, így ide fogom besüllyeszteni a szervó keretünket, picit följebb mehetek, így, és fontos, hogy amikor körbe rajzoltátok és vágjátok a szervót, meg a tokját a habba, akkor mindig belül vágjátok ki, hogy ne legyen rés közte. Mindjárt mutatom, hogy följelöltem. Olyan mélységbe vágtok a snitzerrel, úgy kell beállítani, amilyen mélyen ki akarjátok szedni. Fogom a snitzeremet, és a jelölésen belül fogok haladni. Úgy a legkönnyebb kiszedni, hogyha húztok ilyen kis sávokat, a habot, mindkét oldalról, mint hogyha pogácsát csinálnátok. Így. És akkor csipesszel ki kell szedegetni ezeket a darabokat. Amikor eljutottatok idáig, akkor csinálunk egy kis havat, megfogjátok erősen az eszközt, csavarhúzó vagy bármi, és elkezditek oda-vissza, ugye meg fogja fogni a széle, és ugye ezeket maga a toknak a széle, a kezeteket, és mint egy kis marógép
föl alá megyünk. Vagy ha van marógépetek és tudjátok használni, de most induljunk ki abból, hogy nincs. Nyilván többször mérünk, hogy milyen mélyre kell menni. Most én szemre csinálom. És csinálok egy próbát, hogy jó-e. Még ki kell szedni, még nem elég. Amint látjátok, most már színbe vagyunk. Így alulról tudjátok kiszedni, hogyha ragasztás előtt vagytok. Fontos, hogy majd a kábel az erre álljon, jól be van jelölve. Fogom, és snitszerrel, ugye 5-6 mm a kábelnek a csöve, kábelnek a vastagsága. 5 mm mélyen kb. Húzok egy vonalat, és oda fogom berakni a szervókábelt. Előtte itt megpróbálom, nem tudom, látszik, hogy milyen mozdulatok így bele lehet süllyeszteni. De előtte fogjuk a pillanatragasztót, vagy az epoxit, jól beragasztózzuk a tokot, csak alul, meg itt a szélén fog találkozni vele. Itt nem használok aktivátort, mert van ideje megkötni, meg is fog kötni, tehát most színbe vagyok, és rakom bele a kábelt. Elérkeztünk ehhez a részhez, ahol meg kell toldanunk a kábelt. Így. Vagy rögzítőt, vagy pillanatragasztót oda lehet rakni. És itt fölméritek, hogy hol van ez a kis csatlakozó, mert ott ki kell vágni egy 3 mm-es szakaszt, hogy be lehessen süllyeszteni, de ezt nem kell ragasztani, mert ha cserélni akarjátok, akkor ezt ki lehet majd innét szedni. Ugye annyi habot szedek ki, körülbelül, hogy be tudja ezt süllyeszteni. Így. És már színbe is vagyunk. Elérkeztünk ehhez a részhez. Így. Ugye ahol a kábelnek ki kell jönnie. Hát ez egy nagyon egyszerű dolog, mert itt áttolom a csavarhúz, vagy a csipeszt, vagy csavarhúzót, bármit. És akkor abban a szögben, hogyha fölül van a barna, hogy ne legyen megcsavarodva. Így. Egyszerűen áttoljuk a színbe legyen minden. A következő alkat része az eljelű, kis faplatni. Ezt vágástól, az illesztéstől én 2 centire tettem. Igen, 2 centire van. Fogom, körbe rajzolom, és be kell süllyeszteni. Fogom a snitzert, belül a vonalon kb. 3 mm mélyen bevágom. És innét oldalról pedig tudok ütőeret vágni, vagy 3 mm mélyen szedjük. És ezt ide be lehet ragasztani. Fontos, hogy a szélére tegyetek ragasztót, hogy ott is kapaszkodjon, ne csak az oldalába. Megvan a szög.
Így kész van a szárnyunk. Következő lépés, hogy a kis szemes csavarjainkat ide, meg ide, ezt becsavarozzuk, így. Addig nem ragasztjuk be, amíg nem próbáltuk ki. Így. És még fontos lépés, hogy van ez a rész, ugye, amitől nem tud a csűrő tovább menni. Azt le kell vágni sajnos. Levágunk 8 mm-t ebből a, nem tudom mennyire látja a kamera, ebből a részből 8 mm-t levágunk. Fölmérjük. A fát is levágjuk. Akkor így lefelé is, meg fölfelé is ennyit tud mozogni. Most fölpróbáljuk a szárnyat a törzsre. Előkészítettem a törzset, mint láthatjátok, fogtok kapni egy helyező stiftet, meg itt egy fúrógéppel a habot kiszedtem, a fa megvezeti. Van ez a sorjázós fúrószár, az tök jó, mert az széléről le tudja szedni, nyilván nem ebben a vastaggal, innét is ki tudjátok szedni, hogy a kábelbe menjen, illetve a szemes anya. És ugye ahova teszed a stiftet, annyi fokba lesz az állásszög, 0 vagy 1. Én most mondjuk itt mutatom a 0 foknál. Fogjátok a szárnyat, be kell rakni a teszteltont. Hozom minden a másikat. És fölhúzzuk a szárnyat, berakom a kábelt, bemennek ezek a szemetanyák a helyükre, és pozícióra teszem a kis karbonrudat, így már nem fog tudni mozogni. Nem tudom mennyire látszik a kameránál, hogy oda belógnak a szemes fejek, az anyák, amire nyilván előre rá kell tenni, mielőtt berakjuk a kábelkötözőt. Ezt meg fogom mutatni a videó végén, de jelenleg nincsen nálam kábelkötöző. Nem tudom, hogy hol van. Van valahol? És betolom a másik oldalról a szemes anyát. Szintén. Csak ugye, itt még ki kell szedni. És látjátok, hogy a szemes anya bemegy. Ott van a helyező stift is, meg az a négyzet, amit mutattam még a legelején. Helyére illesztjük, ugye az első az nem olyan egyszerű. Látjátok, hogy ott van a szemes anya, vagy két gumival, vagy kábelkötözővel össze lehet húzatni a szárnyat, és tulajdonképpen kész a levehető szárnyunk. Itt meg majd engedni kell a karbonnak, hogy följebb menjen. De tulajdonképpen kész van a szárnyunk. Jelenleg eddig jutottunk el a gépig. Így néz ki. És folytatjuk a vezérsíkokkal. Következő lépésként ezeket az alkatrészeket kell előkészíteni, a maradék 3x1-es karbont. Van egy ilyen alkatrészünk itt lenn, hogy RU, R zsanérok, és miközben majd ragadnak a dolgok, meg lehet csinálni a kerekeknek a felnőnek az összeragasztását. Én már összeragasztottam a 3 réteget, ezt faragasztóval ragasztjátok össze, és epoxival pedig a kereket, hogyha így összefordítjátok, akkor látni fogjátok, mivel a vágás valamilyen szinten ferde lesz. Nem mindegy, hogy így van rakva, vagy így. Itt összeforgatjátok, és epoxival ragasztjátok össze. Ha megkötött, akkor a kereket is epoxival ragasztjátok be. Ugye ez lesz a kereke. Elvileg, majd meglátjuk, hogy hogy bírja. Ha bírja, akkor teszek a csomagba, ha nem bírja, akkor nem fogok tudni tenni ilyet. Meglátjuk.
Ezt nem fogom bemutatni, mert ez ugye egyértelmű. A következő lépésként az oldalkormánynak az R nevű alkatrészét ide kell befaragni, ugyanúgy, ahogy eddig tettük. Tehát snitzerrel körbevágjuk, illetve tollal följelöljük, körbevágjuk és besüllyesztjük. Illetve fontos mozzanat elmaradt, ugye a mozgó részt azt levágjuk snitzerrel. Próbálunk vágni egy kis csúcsos részt, hogy amiben csatlakozni fognak majd a... Fog le? Nem mozdíts meg. Én nem tartottam jól. Így megfordítjuk, és ugyanúgy 8 mm körülbelül. Két végén kell megfogni az anyagot. Ugye segít megvezetni a vonalzó, és akkor lesz egy ilyen csúcsos valamint. Fogjuk ugye a zsanérokat beletenni, és akkor így most már el fog tudni fordulni. Szóval, akkor jelöljük fel az R jelű alkatrészt. Belül a vonalon vágjátok, nem tudom mennyire látszik. Ugye nem kell mélyen, csak ami a fát ki akarjuk venni. Sikerült kifaragni, ugye ezt úgy tudjátok könnyen, hogy így mindkét oldalról elkezditek. Bele fog menni így a fa, és most mielőtt még beragasztanánk, mert így sokkal egyszerűbb, fölrajzoljuk így a karbonnak a helyét, vagy nem fölrajzoljuk, hanem belevágom. És itt fontos viszont, hogy ki kell vágnotok azt a darabot, mert hogyha belenyomom a karbont, akkor szét fogja feszíteni, illetve elgörbíti az anyagot. Tehát fogom, ahol látszik ez a kis vágás, és új éles snitzerrel, nem tudom mennyire látszik. Látszik most, Marcsi? Oké. Okay. Picit meghajlítom, akkor ki tudom szedegetni azt az 1 mm-es kis csíkot. És ide beragasztjuk a karbon lapunkat. Látjátok, így már tök simán bemegy, és ugye rá kell mérni, hogy hol kell elvágni, és már be is ragaszthatjuk. Így. Ugye erre azért van szükség, hogy így, mert húzásra ott a anyagnak nincsen tartása, majd ezt az alkatrészt, az RU jelű alkatrészt ide föl fogjuk ragasztani. Ki lehet az anyagból vágni akkorát, hogy itt szép legyen, tehát így, nyugodtan, és akkor ez is tartani fogja, mert ugye ott van a legnagyobb terhelés, illetve, ami még fontos, hogy van ez az álló rész, oda a maradék leeső karbont be fogjuk ugyanígy rakni. Tulajdonképpen mindegy, hogy rakod be, csak legyen benne, és hagyjátok meg, hogy túllógjon, hogy a ívbe csatlakozzon még a karbon, hogy az is tartsa a függőleges álló részét. Most pedig
Gyere fölé. Így. Most pedig beragasztjuk ezeket az alkatrészeket, mindent. Így, ciánnal, ahogy eddig csináltuk. Ezt most nem fogjuk mutatni, de értelemszerűen látszik, hogy áll össze, és utána pedig a zsanérokat fogjuk belerakni. Egy nagyon fontos dolgot elfelejtettem mondani, ezt a... Menj a helyedre vissza! Menj a helyedre vissza! Szerelni. Most. Egy nagyon fontos dolgot elfelejtettem mondani, ezt most a videó elejére bevágom. Látni fogjátok, hogy ezek hogy fognak elkészülni a most következő videóban. Mi nagyon fontos, hogy mielőtt ide beragasztanátok a karbont, tessék rápróbálni a törzsre, a függőleges vezérsíkot, mindent bepróbálni a helyére, mert előfordulhat, hogy le kell vágni esetleg a habból egy fél centit, mert ugye ez túlméretesre van ez is csinálva. Tehát, hogyha már így beragasztod előre, akkor levághatod utána is, csak akkor nem lesz meg ez a plusz karbon, ami kapaszkodna az ívbe. Jó? Tehát nekem már le lett mérve, ti is mérjétek le, és akkor utána mutatom ezt a videót, hogy mi következik. Elgondolkoztam valamit. Most pedig a 4 darab zsanér beépítése következik, illetve nem szabad beragasztani, ezt már csak a legvégén, csak a helyét kell megcsinálni. Ugye, aki nem ismeri ezt a kis zsanért, nagyon egyszerű, fogtok egy gombos tűt, ami hajlítható, ez fontos, hogy hajlítható gombos tű legyen, beledugjátok, így, és hogy ne essen ki, csípőfogót itt majdnem a végénél, rá tudsz közelíteni? Elhajlítom, és úgy csípem el, és akkor nem fog tudni kiesni, viszont tud mozogni. Ezeket fogjuk most beépíteni. Ide, így, illetve ide alulra fog egy menni, és hát ahogy az ív engedi, azt ugye majd meg kell nézni, hogy hova esik, ide vagy ide, és akkor ezeket belevágjuk. Mint látjátok, ide hoztam a törzset, és itt láthatjátok, hogy ugye ez így fog ide csatlakozni, így. Az oldalkormányunk így, tehát 1, 2, itt a harmadik, és én ide ajánlom, mert itt ugye van anyag, tehát ide érdemes berakni. Jó? És ne ragasszátok be, csak legyen berakva első körbe. Ez fontos, picit távolabb, gyere, hogy ugye, hogy így összeáll a függőleges vezérsík, mérjétek rá, hova esik a kis karbonotok, ott vágjátok be, ígyszerrel. Elég, ha csak a tetején megvágjátok, mert utána már menni fog befele. Így. És akkor próbáljátok meg, hogy minden stimmel-e. Hát nekem annyira lemértem, hogy itt még egy centit arrébb kell vinni. Mindegy, tehát kb. Látjátok, hogy miről van szó. Így. Ugye ezt majd be kell állítani rendesen. Itt most minden csak körülbelülre van. Így. Tehát így fog összeállni a függőleges vezérsík. Fölülről bevágjuk. Ugye nem levegőbe dolgozunk, csak most a videó kedvéért így mutatom. Kamu mindig levegőbe dolgozok. Szóval így belenyomjuk. Fontos, hogy a gombostű feje felfelé legyen, és akkor esélye nincsen, hogy kiessen. Így.
ugye szoktunk ennek csinálni helyet oda bent, mert ha megnézitek, akkor ilyen kis hurkák vannak. Tehát lehet fúrógéppel, marógéppel nagyobb helyet csinálni, én most ezt így hagyom, illetve meg lehet így nyomogatni a habot, összeroppantani, és akkor annyira nem áll ki. Most fogom a függőlegesemet, hát ez picit lejjebb kellett volna, mert pont útban van. Pillanat. Ezt epoxidjantával vagy ciánnal tudjátok beragasztani, és akkor föl lehet mérni ide a álló részre. Hagyjatok egy kis helyet, hogy ne súrlódjon. Törekedjetek, hogy középen legyen a vágás. Hol volt? Itt, ugye? Ja, már látom. Így. Most pedig be van ugye ragasztva, látjátok. És még mindig fontos, hogy még a gép nem állt össze, csak úgy szabad a függőleges beragasztani, hogyha fönt van a szárnya a modellünknek, és tudjátok, hogy miért. Azért, mert hogy úgy soha nem lesz függőleges, tehát a szárnyhoz állítjuk. Most fölrakom ide a helyére, hogy kialakítsam ott is a helyét. Ja, meg nem beszélve arról, hogy ugye le is kell festeni a modellt. De látjuk, hogy jó. Én még följelölöm, hogy ugye itt van a másik zsanér, illetve itt. Tehát látjátok, így fog körülbelül összeállni a sztori. Csak a legvégén szabad berakni, először be fogjátok rakni a függőleges vezérsíkot, ezt hozzáragasztjátok, és csak utána fogjátok hozzátenni a mozgó részt, mivel karbon miatt nem lehet másként megmozdítani. Most tegyük is félre, illetve becsavarozzuk a kormányemelőt ide, és benne lesz még egy tolóról rögzítő. Nagyon fontos, hogy az egyik oldalon beragasztjuk a zsanérokat, hogy könnyen rá tudjuk majd illeszteni. És fontos, hogy előtte így fölrakjátok, hogy minden stimmel és hogy tud-e mozogni. Az egy dolog, hogy nem egyenes most, de hogy minden tudjon mozogni. Így, és csak úgy szabad kihúzni a helyéről, hogyha meggyőződtetek, hogy minden tud kerály, akkor óvatosan kihúzzátok, hogy ne mozduljon el legalább egyik oldalról a zsanér. Elhatározzátok, hogy mit ragasztotok be. Én azt szeretném, hogy ebbe legyen benne a zsanér, illetve a törzsbe. Egy picit rásegítek a kihúzásnál, hogy fölle lehetőleg nem mozduljon el. Így. Megvan mindennek a pozíciója, akkor most beragaszthatjátok magát ezen az oldalon a zsanérokat. És figyeljétek meg, hogy mennyire van kint, mert ugye nem lesz teljesen betolva, mert akkor nem fog tudni elfordulni. Most pedig beleépítjük a szervót, fölraktam, még mindig nincs beragasztva a függőleges, csak fölraktam, hogy lássam, hogy mit csinálok. Ugye tehát nem alulra teszem a tolórúd rögzítőt, mert akkor nem tudom meghúzni, vagy kell ez az L alakú kis imbuxos, akkor meg tudod. Én most ide fölülre rakom, de lehet alulra is. Szervó most úgymond parasztba ide lesz berakva, egy sima standard szervó, nyilván használhattok normális szervót, belülre is be lehet építeni a szervót, de mivel habgép, így most én ezt így szeretném megcsinálni. Följelölöm a szervónak a méretét, és egész egyszerűen kivágjuk, és ezzel be van szerelve a szervó. Illetve ami fontos, hogy én ilyen 15-16 centire teszem ezeket a szervókat. Nekem 6 cella 5002-es aksi lesz benne, ami 80 deka, tehát
nyugodtan belerakhatom ezt a nagy szervót, ki fog jönni a súlyponti, vagy ha nem így gondoljátok a szervó helyét, vagy más szervót használtok, akkor ellenőrizzétek, hogy körülbelül hogy jön ki a súlypont, ugye tudjuk, hogy rengeteg hely van benne, úgyhogy az nem lesz gond. Tehát kivágtuk a szervónak a helyét, illetve az előbb azt akartam mondani, hogy azért nem fogom előre vinni, és ekkora karbonnal, mert akkor az hajlani fog használatkor, karbonnal vagy tolórúddal, mindegy, itt pedig bőven van helye, és súlypont is kijön, és nem fog úgy hajlani a tolórúd. Beragasztottuk a szervót, ugye így fog kinézni, ide is teszünk egy tolórúd rögzítőt, és akkor úgymond parasztba megvan az oldalkormányunk. A másik oldalra pedig most berakjuk a magasságit, azt pedig alulra kell rakni, mert ott itt fogja húzni, de mindjárt megmutatom. Van még egy alkatrészünk a land, ugye az ide alulra fog kerülni, ide fogjuk majd felszerelni a hátsó futót. Most a viszintes vezérsiknak a szervóját próbálom kitalálni, hova kerüljön. Ugye az lenne kézenfekvő, hogy ha ide kerül, akkor itt van alul a fa, csak éppen ugye tolásra, és ugye mindig általában 80%-ba húzzuk a magasságit, tehát tolná. És a tolásnál mindig van egy olyan probléma, hogy behajlik a tolórúd, akkor azt ki kell merevíteni, mert nem tökéletes, lusták leszünk majd beállítani úgy, hogy följebb fogom tenni, fölülről fogja húzni a tolórúd, de be kell majd ide tennem vele szembe egy kis fadarabot, amire a kormányemelőt fogjuk tenni. Tehát a kormányemelő platnit fogjuk oda besüllyeszteni, illetve én a szervót, ezt a nagy szervót a törzs végétől szintén 16 centire tettem be. Tehát a legvégétől 16 centi. Annyi különbséggel, hogy most ugye a fa alá kerül a szervó, nem pedig ide fölé, hanem ide fog kerülni. Hát lehetne szebb megoldás, az az igazság, de sietünk, mert holnap be akarjuk repülni. Úgyhogy körbejelöljük a szervót. Kivágjuk, és már benne is van. Beleraktam időközben a kis faplatninkat. Ennek a faplatninak majd a neve az lesz, hogy mi legyen. K. Jó? Tehát K nevű platni be lesz ide rakva a dobozba, és ezt kell ide ellendarabnak beragasztani. Ugye itt lesz majd a tolórúd, vagy a kormányemelő hímba, hogy ne ütközzön bele a törzsbe, mindjárt megmutatom. Ezt ti is majd ellenőrizzétek le, és lehetőleg egy átmenő csavarral rögzítsétek, hogy elengedne a beragasztás, akkor ne zuhanjon le a repülő. Ha beállítottuk nagyjából a magassági kormányt, akkor látjuk, hogy hova fogjuk a kormányemelőt felcsavarozni, körülbelül ide. És hogyha ezzel meg vagyunk, és bedekoráltuk a gépünket, akkor lehet beragasztani az oldalkormányt, illetve a függőlegest úgy, hogy fel van rakva a szárnyagépre. Most egyelőre bekötöm még a tolórúd rögzítőt, kidekoráljuk, és akkor utána beállítjuk a viszintes függőlegest, felrakjuk a futóművet, és kész vagyunk. Odáig, hogy összeraktuk a gépünket, benne van a szervó, a szárnyakba is, de ne tévesszem meg titeket, nincs még beragasztva semmi, csak le van dekorálva. És most jön az, amit mondtam már a videóban, hogy be kell ezeket ragasztani majd a legvégén. Ugye a helyező stifteket, amit kaptatok, 6-ost, azt helyére tenni, egy helyre is jó, de lehet 2 helyre is. És beállítani a szervókat nyilván, és most be fogom ragasztani a vezérsikokat, de ahhoz föl kell rakni a szárnyakat, úgyhogy az következik.
Felraktam a szárnyakat, most átlóba lemérjük a vízszintesnek a pozícióját. Ugye ezt már mindenki ismeri, innét a szárnyvégtől beállítjuk ugye a kitéréseket, és a szárnyvégtől a vízszintes végéig azt kimérjük és beragasztjuk úgy, hogy nézzük a szárnyat, hogy vízbe van-e, és utána fogjuk felrakni a függőlegest. Tehát így lemérjük a vízszintes és a szárny vége közötti távolságot, mindkét oldalon ugyanakkora legyen. Megpöttyöljük, majd ott egy kis pillanatragasztóval, és utána meg kell nézni, hogy a szárnyhoz a viszonya, hogy egyenes-e. Ha belenéztek, itt is a videó látszik, picit lóg jobbra, azon fogunk korrigálni. Na, beragasztottuk a vízszintes vezérsíkot, függőleges van hátra, ne feledjétek, először a fix részt felragasztjuk, és ahhoz fogjuk a mozgó részt igazítani. Fogjátok, ahol ki lett alakítva a kis luk, azt vagy, ha nincs semmilyen eszközötök, akkor szemre, ha van lézeres vízmérték, akkor pedig lézeres vízmértékkel. Ami fontos, hogy a festés ne zavarjon, mert hogyha valahol picit ferde a festés, akkor ez elviheti a szemet nagyon. Ami fontos, hogy ahova fölül majd a fix rész, ott ha festékes, vegyétek le a festéket, vágjátok le egy vékonyan snitzerrel. Addig ne fújjatok rá aktivátort, amíg a gombos tűkkel le nem fixáltátok és le nem ellenőriztétek. Vagy epoxival ragasztjátok. Beragasztottam, nagyjából nem fújtam rá még aktivátort, felrakom a függőleges vezérsíkot, ezt epoxival ragasztátok, mert itt ugye nem lesz idő illeszteni különben. Felraktuk a függőlegest is. Itt nálam ennyire fér el. Lehet, hogy ezen fogok még alakítani, mi hozzátok kerül. Más lesz a szöge. De minden esetre ezen is túl vagyunk. Jöhetnek a tolórudak, ahhoz már nem kellek. De a motorról majd még beszélünk. Folyt köv. Hello! Na ezt figyelj, ugye paraszba van berakva így a szervó. Nagyon nem tetszik, mindegy, figyelj. Csak ennyit kotyog. Na mindegy, szar. Úgyhogy kicserélem. Most már, ha idáig eljutottam. Cső. Na, végül ilyen lett. Magassági. A távirányító akkumulátora Viszont a csűrő az ilyen lassú kezű. Elton John-os. De ez van. Szeretném nektek megmutatni. Kész van a gépünk, felraktuk a szárnyat. Ugye be van állítva az állásszög, hogy a 0 fokban van. Úgy van az elhúzatás és a lehúzatás. Amit mondtam nektek, hogy itt látni fogjátok, ez teljesen normális 0 fokban. Itt most fölötte van a kis tartó, ha meg 1 fokban van, akkor ugye színben van. Tehát most 0 fokban van a szárnyunk, benne vannak a stiftek. Arra figyeljetek, hogy a Chester tont azt érdemes beragasztani, hogyha már kimértétek, meg minden helyén van. Azért, hogy nehogy átmenjen a másik oldalra, vagy átcsúszson, mert ugye a Chester tonunk az rövidebb, mint maga a tok, vagy a tokba egy ütközőt tenni. De hogyha összeragasztjátok, akkor segít abban is, hogy ne tudjon összeroppanni a szárny. Mint látjátok a videóban, mások voltak itt ezek a szemek. Most nektek is, mert kicseréltem a csomagokba, azt kaptátok, ahol ezek a kultúrált szemek vannak, és akkor arra szolgál ez a kis gyors kötöző, hogy áthúzzuk, és avval foghatjuk össze a szárnyat.
Tehát most kicseréltem arra a pillanatszorítóra vagy gyorskötözőre, amit kaptok a feketére, azt át lehet így rajta dugni mindkét oldalon, és akkor összehúzottjátok vele a szárnyat, mindkettőt, és akkor nem kell félni, hogy repülés közben kicsúszna. Repülés után meg ezt el lehet vágni, tehát ennyi az egész történet. Ugye a megfelelő csatornába bedugjátok a csűrőszervokat, amit előtte leellenőriztetek, repülés előtt is leellenőriztetek, és a másikat pedig itt fogjuk összehúzatni, és ezzel kész van a száj felfogatásunk. Lényeg ebben a tépőzárazásban, hogy normális olyan tépőzárat használhatok, ami nem csak egy oldalú, hanem ugye mindkét oldalán van. Én most ezt nem tudtam szerezni, úgyhogy elég problémás így. Amikor megvan a pozíciója, akkor oda teszek tépőzárat, hogy alul se tudjon csúszni, és itt nem fölülre teszem ezt, vagy kell tenni, hanem oldalra, úgy kapaszkodjon bele, hogyha ilyen tépőzáratok van, mert útba lesz a kabinnak. De a 4 cellánál ugye ez nem lesz probléma, illetve 6-nál se, csak ki kell sakkozni, hogy melyik oldalra menjen a tépőzár.